konkrét cél még tökéletesen legyen a hitrágya talajbeoltatás. És ez azért fontos, mert valószínű, hogy ez a nagy európai bizottság folyamatosan kitalálják, és kötelezővé teszik azt, hogy 2020-tól követelmény legyen a hitrágya injektálása. Vigyázzunk, mert most ugye leengedik az injektáló egységet hátul, szemléljük meg a szerszámokat. Ez a technika tulajdonképpen 24 méter kubikra szélesen még rendelnek. Miért fontos ez a megoldás? Azért, hogy a trágya lényegében oda jusson hozzájuk, tehát magánkkal, tavalyban a felszín alá, alacsonyabb egy nitrogén veszteségük és egy hatékonyabb vagyok felhasználása. Tökéletes kijuttatási rendszer, alacsony hősúly, speciális felépítés és ennek a 2,6 méter a szállítási szélesség, útvonalengedély nélkül alacsony extrém építési megoldás biztonságosan közlekedhető szállítható. Ahogy mondják itt az üzemeltető srácok, hogy a visszapillantó tükrében is lehet látni, ellenőrizhető veled közösen a gépszállító. A hitrágya levezető csöveg hajlítása nélkül fel és összecsukhat. Ugye láttuk ezt a nyitást, hitrágyás partitmény vezérben, ez egy speciális mechanizmusnak köszönhető, növelnek a szerkezeti elemek, növelve vannak így a szerkezeti elemek élettartalmát. Az automatikus szintező rendszer gondoskodik az optimális talajkövetésről, a terítőegység teljes kapacitásában szintén rendkívül fontos, be kell állítani és a kezelőt működtetni. Könnyű a kezelés, a pumpás kocsiknál a vezérlőkútól, az üzemmódváltól hálózatra helyzetet is látni lehet, opcionálisan az üzemmódváltó készít is lehetséges. 3 különböző üzemmód van a terminálon, szállítás, feltöltés és kijuttatás, a működési hibákat kizárnak. Teljes súly a csoroszjákon helyeződik a működésből, a csoroszjai mások 8 kg körül van, automatikus a csepegésgátlás, ugye, hogy a faluba keresztül hagyjuk, nekem szakolni annyira, hogy kis vizek, és teljes komfort vezérlő biztosítja a kényelmes vizekületet. A töprő távolság 250 mm, és ezáltal alkalmasabb a legelőkre is szállító földekre is. Túlnyomás elleni biztosítást, pumpás kocsi használása van. Szállítás közben megbízható a rögzítés, szintén várják a cégesek a standon egy-egy körből használnak. Nézzük meg, hogy ott köröz akkor ez a gép, illetve milyen mozgásmódja van. Lehetünk. Menjetek arrébb egy kicsit, gyertek, mert valószínű fordulni is akar, nem tudom az elején, hogy volt valami kérdés, hogy esetleg lássuk, hogy mi kép van. Nagyon szépen simogatja a falon, ez így ezek a kékes vágó elemek. Kicsit lassan van, hát meg ugye ne felejtsük el, hogy keresztirányba vagyunk, tehát ez nem szentségírás, de aki közelebb jön, az látja, hogy kellő mértékig meg van vágva a talaj, és ide leteszi a folyékony szerves ganét, hogy így mondjam, ami nagyon fontos szempont a nitrogén megőrzés miatt.